nem sietsz tüzét elosztani. Elég! Elég! Elég, elég, ez szomjú szív, elég. Elég! Elég! Elég, elég, de fájó szőkös ég. Könyörgök szép leány, fogd a szád, fogd a szád. Befogd a szád! Könyörgök szép leány, fogd a szád, fogd a szád. Befogd a szád! A szád? Nem tiltottam, hogy játszál, Zsiván! Ki szólt közben? Zsiván! Le onnan! De én... Mindjárt dühös leszek! Játszik tovább! Elég, nem járja el! Ó, szép pásztor leány, te vágyó szöges ég. Mi ez? Azt várotál, pivaszott boton végig nyújtózzék hátadon, pusztulj! Csili, hallgassa meg! Ó, szép! Hé, mindjárt dühös leszek! De vidám, a nevesülök folytalmát. Hé, folytassa csak! Pókhas! Ha játszol, a képedre mászom! Elég, elég! A mágiat vigyázom, hogy galériát kissé összerázom. Ez sok! Mondd föli! Katolj te jóval vagy kezelával, itt van az Markom! De hát most már elég lesz. Ki vele? Engem gyászva sért Itáliát! Tudna-e hölgyön van a világon? A folytatás! Játszik tovább, Rego! Kérem ki még egy szegény dobot, fickándozik, még baj lehet belőle! Nem tetszik? Jöjjenek elő! Ki a legelőre? Ziránó úr okoskodik, dühös harcvágyban ég, de bármi csajba koskodik, látjuk Klarisma még! Ha ezt a dal még egyszer hallom, én agyonverek mindenkit! Ziránó! Ziránó! Csönd! Ó, ha most a csöndet egy hang megtör. 120 forintet vágvajra hívom az egész földszinten, és a neveket majd jegyzem. Rajta csak szép sorjában minden hős lovag. Sem azt engémet szégyellik talán. De jól van, folytassuk. Ez a silány pivircsó bosszan. Ha nem múlik el magától mindjárt, akkor vágni kell. 3 tapsot hallasz, ha szólt a harmadik taps, elfogysz telehold. 1, De én... Elmegy! 2, Hát ha én azt hiszem, ha itt hiába várom... 3. Ja, legjobb lesz megfontolni. De akkor jöjjön vissza! De hát szabad tudnom ebből összharagokát? Vannak a monplői gyűlölni? Van! Fejhes liba. 2 is, mégpedig nyomósokon. Primo! Itt vár haszontalan színész, lényegbe küszködik a könnyű verssel. Nem szárnyal vele, de vízfordóként cammog, nyög vele, szekundo, ez az én tippom. A pénz, mit mindenki visszakér, ki a kápolnát? Ez már okos beszéd, tesz piszkövenyén lyukat szakítani, nem kívánok én, kapd előbb-képes, hallgass mindjárt. Ilyen áron nem várom, hölgy, Kloriszt minden nap elhajszolni. És eltűröm, hogy ügyöljenek, örültség. És így rohant neki Montfleurynek. Hallatlan! Tudja? Katonásznál az oltalán, hát önnek van protektor? Nincs! De... Már elég lóduljon innen, Hát, lóduljon, hát azaz, mondja csak az orról mit vágó. Hős lovag mit megütözik a vágó? formát. De- Torc, ocsmágidó. Elekezőleg. Mégis gyanítom, hogy nagynak tartja. Miért nem vallja be? Sefurtalálom, picike. Az én orrom nevetségtárgya? Mi? A ördög és fogol az én orrom kicsi! Magas Isten! Nagy, rengeteg te piszányok, te hónapos lettek, jegyezd meg, hogy büszkén volt a képenek tügelékekre egy nagy orr, neves rája, csónelkül, bátor, szellemes emberre van, olyanra, mint magam, s amilyen te soha semmiképp nem lehet. Hitvány haszontalan! Ezt jegyezze meg mindenki, aki engem fölkeres, hogy megtréfáljon, én így fizetek. Már untat? Henszeg! Hát senki sincs, aki felelj. Majd lesz. Mondok én neki mindjárt olyat, hogy a vére fagy. Uram, önnek az orra nagy. Igen, nagy. Ennyi az egész? Azért mi azt... Lássa, ez szintén hangzik, itt nincsen hatása. Mondhatta volna szebben is, kis lovag, más-más hangnemből így hallja csak. Kihívón én nem járnék vele, egész hivaték, hogy megtérjen le barátilag, hisz pincsájába ér. Így épp vedelből tágabba belefér. Kesteljesen, ön nagy barátjával mondanak, póznát tartnak ki magukat, jól kipélhetik leíró csúcs, melyben ír az eget hegyfog. Mit hegyfog? Roppant félsziget felánsul. Hálott az Arisztohánész, hogy államkáros uraságot, hát ez a hegyfogán, telefonfogán, mindrosz fogok, kell 20-10
felle, hosszanzás ményen volt ilyen hosszú John Gavalér módon. Az ördögbe ez a fogasipos divatba egy karak számára pompás, kicsi hely föllegzően, hatalmas büszke orr, egy teljes nátál csak a bőszkomor Misztrától kaphatsz. Más szélok meg sem érik, tragikusan vörös tenger, ha vérzik bámolva, ha esznek egy nézhetően a cégére, egy illat parasztosan, ékás a szávatáktól. Orrasz, ördögakta volga, tüsdíjnél az egy óriási volga, légyörnök van a szájából a szó, ahol nőnek szellem és tudás. De szellemet boldogtalan tudás ön sose látod, és tehát azt tudja csak, hogy hülye fráter is lehet lovag. De ha önben annyira leleménynek volna mégis, hogy kivágja szépen mindazt, amit összehordtam én díszes úri hallgatók körében, a kezdőmondat első negyedét éles kardommal vágta volna szét. Olydatlan ez az orr, de fenn nem viselemi, ha megvert vele a sors, csak lássák, hogy az enyém, csak lássák, hogy az enyém, orrom látkigunyolom, az önhús sohasem fáj, felséges diadalom, hogy orrom magasra rám lássa ez a világ, ha csúha kinevet, Szilárdo úgy oda vár, hogy mindenki belegeved, mert magamat kigunyolom, ha kell, de hogy más mondja, az nem jön el. Mikor? Gyerünk! Szép alak, ez Henceg. Egy bocskoros nemes, aki még kesztyűt sem. Nincs kesztyű! Volt a múlt hét táján, de otthagytam egy pimaszúr pofáját. Paraszt vajankó, szemtelen füle! Áú, és a Szilárdo Herkules, de versre rá. Jó uram, azt hiszem, hangyák bizseregnek a kardomban. Egy kedves kis döfés kap ön ma. Poéta! Az makacs versfaragó, olyan makacs, hogy még tusára szállok, vívás közben egy balladát csinálok. Vívok, és balladát csinálok önnek egy füst alatt, és a vers végén döföm meg. Meglássuk. Tyúk! Páros viaskodásról kántáló ballada, amit ma és nem máskor Szilárdo vívott egy ringyrongyal íme. Milyen szakért, nem szabad? Hát címe. Első strofa. Legelőször tuval ebben legrebálja a falakon, majd töpegykém ide ejtem, és a kardom kivonom, vígan kelt föl alapon. S úgy is száll le vígan végén, mert a jussot kiadom, nyárs a tűzlek versem végén. Második strofa. Tudta vagy te szelepellek, jóasan szabadon, hol a vállat, hol a mellett, hol megint a hasadon. Azt a gombot faragom, csordul érett kardom én, megtalálod te nagyon, itt a nyárs a versem végén. Harmadik strofa. Kizerázol feszeletben, nincs ilyetre adalom. Keveredre olyan olcsón nem adom, jól kivédik akadom. Tudok rímet erre végig, százat is, ha akarom, nyárs a tűzlek versem végén. Ajánlás. Most imádkozz aranyom, vár az Isten trónja szélén, eltalállak te nagyon, itt a nyárs a versem végén. Esztelen! Beszélgess! Hadd menjen ki a nép, maradható? Ó, hogyne! Kün Montfleurit hurrogják, nevetik. Szik transzit. Rajta zárjátok be hát a kapukat, hamar bevágunk egy-két falatot, aztán próbálunk egy új darabot, ön nem védel. Én nem. Nem értem. Azért meg nincsen pénzem. Szerszény a sok ezüst. Apától kaptam én egész hónapra. Ha jól megértem, egy hónapig kell élned a semmiből.
hogy is dobhattad a színpadra föl? Hát mi őrültség? De mi kézmozdulat? Na most beszélj, te nos, mit mondasz? Hogy megrontják fejed a harcias szájős buták, kik ugratnak, hogy komédiázz nekik. Két József, majd megmondja neked, hogy tetszett ma esti szörnyűséget. Hatalmasak! Mi hát a célod? Hogy bámuljanak. Jó? Jó. De most gyógy nekem. Mondd csak. Miért gyűlölöd te így ezt a Montfort? Mit tett, hogy úgy haragszol rá? Gyűlölöm, mert egyszer valakit vizsgáltatott, egy nőt, egy lányt, akit de láttál már csupasz enyves csigát, amint rút teste rózsán mászik át? Micsoda? Mit hallok? Hirdően Ha én szeressek egy lányt, szeretek. És hallgattál. Nem mondanád meg, A hogy... lány nevét kíváncsi vagy arától. Az a lány, akit imádok én. A legszebb leány a földnek kell neki. Legszebb. Más most a üres dáma, más arckopár, magában ragyogő, egysincsi édeség, finom éd, drága. Ördögbe is, hát ki ez a nő? Az unokahugo! Roxanne! Ő az. De hisz ez rád nézve roppant kedvező. Látott és csodáld ma. Hős vagy a szemében. Nézd el, fiam, aztán beszélj őszintén. Remélhető, hogy haladó, mint én, aki elől ilyen tutort visel. Nem lehet, nem, sem leány, sem asszony, ki ilyen arcon végig simogasson. A legutolsó szajhavat cseléd, elhorza tőled, nem szeret beléd. Ha ilyen tülköt hordasz képeden, jaj, tört vetett a végzetén nekem, förtelmesen. Nem lehet, nem, olyan őrült ember, ki ábrázatán ilyen förtelemmel. A leggyönyörűbb lány után eped, jaj, őt elérnem soha nem lehet. Fent trónoltál egy égi csillagon, angyal, de jaj, öldöklő angyalom, a gyilkosom. Ragyogjon fenn ott, magasán a mennynek, nem szabad, hogy közelébe menjek. Tündöklő csapda, gyönyörű velem, hol lesben áll a gyilkos szerelem. Fent trónoltál egy égi csillagon, angyal, de jaj, öldöklő angyalom, a gyilkosom. Barátom, te könnyes. Nem, az soha túlságosan tud volna egy ilyen orron könycsepp végig folyna. Ne búsulj, kérlek, vaka szerelem. De hányszor mondjam, Bátorságot, fényes szellemed, párbajodok Roxanne is nézte, sőt láttam. Egész elsápadt vele. elsápad. Elképeddel van tele, akármit kérhetsz. Most megadja. Nagyságos úr! Egy asszonyság hivatja. Roxanne köré írva volna. Szeretnék látni, titkon, s jó helyen a hős rokon. Itt engem? Önt, uram, valaki rekli sok közlenője. Sok? Közlenője. Édes Istenem. Holnap, mikor a hajnal fénye még alig pirul, misét hallgatnak. Ég. Óhajtanák, a templomból kijönnek, hogy volna egy alkalmas pontja önnek. Mindjárt keresem. Mondja gyorsan. A Regenónál, a pékboltjában. Utca. Utca, nagy ég, ez felmonódé. Rendben van, ott lesznek 7 órakor. Pontosan! Eljöjjön! Ő nekem találkát. Vége már a bánatodnak. A sugár legalább észrevette, hogy éle. Nyugodt leszel, most már izgálom. Most megyek a villámokat dobálok, egy hadsereggel azzal szembeszállok. Jóba van, csöndesség legyen. Mindjárt megyünk. Csináló! Nézzük a Éljen, mi van? Önt keresünk. Örömmel hazamenne, de nem. Nem megy. Hajtáskám! Ez a levél meg van írva benne. 100 ember lesz a Nelly kapunál. Nótát csináltam egy nagy úr bosszúra. Lehetett te nálad szállást találni. 100
jó, mint tanúk? Igen! De hát 100. Ma éppen annyi kell nekem. Vigyázz, miért véded ezt a véniszákot? Mert te véniszák, pálinkás torony, törpő hordó, felséges dolgot művelt egykoron, ami se végén látott, hőnimádott szépet, elemártja új jacskáját a tartó szentizébe is. Ő, aki a vizet mindig utálta, szitta, a kagylóhoz rohant és egy csöppig mindig. Nem, ez csinos. Ugye van benne szerelem, szubrett kis asszony. De hát miért rohan 100 ember egy szegény pointa Azért is ellen? azért látja, mert tudják, hogy én vagyok a barát. Te nyűgő vizelem! A hígkíséretet Bónév beadó spanyol tragédiához olasz bózaszok! Hurrá! A térhatalom magukázva követ! Párizs, gyönyörűszad a tér, az a légről, ahol ne nevel! Hurrá! A pazarta bogókon a hírnek az ára a vég! Egy-két, mikor rampaszakon a komédia népek is él! Párizs, gyönyörűszad a tér, ez a nép, ez a vér, az ilyen! Párizs, olyan csoda évre, rendberezeng a szíve! Hurrá! A pazarta bogók muzsikára, és egy falvég! Hurrá! Mikor rampaszakon a csontal menjek igény! Hurrá! Mikor rampaszakon a csontal menjek igény! Hurrá! Mikor rampaszakon a csontal menjek igény! Hopp! Hurrá! Mikor rampaszakon muzsikára, és egy falvég! Hurrá! Mikor rampaszakon a csontal menjek igény! Hurrá! Mikor rampaszakon a csontal menjek igény! Disznófő! Kacsasült! Diósfánk! Disznófő, kacsasül, diósfánk, Disznófő, kacsasült. Kisila újka, kisila kalván, hadina nyávok, akikre szaklász, jut a kutyának, jut a cicának, jut a macsnak, jut a cigánynak, jut az öregnek, jut a gyereknek, jut a kutyának, a kesereknek. Ropog a zsendre, ropog a kipni, noszázekből dalok a tízi, puhakolások, nagyon a pettyek, füröm a szájnak, füröm a szemnek, Gyönyörű Zoltnak, kérem a tárnak. aki reális csorog a nyárnak. Orta, Csorog a nyála. csorog a nyála. Jaj. Lam, Mester, hogy ön meglepjen, mi ezt csináltam én. íros tésztából. És befőtt gyümölcset. És cukorban valahúrja? Na, nesze, ösd el. Hova nő, vágj ebbe és fuss. Szép, mi? Nevetséges. Kölcsérek. Köszönöm. Nagy ég. Látvány szívem összelépi. Barátaimnak sok szép költemények kettéhasítva, rútul tönkretéve, hogy mákos pakkot, csirkehúst akarja. Vakmáska lett a nőm, széttépi dalos Orteusz. Eredj! Csak felhasználom azt, amit fizetség fejébe rácsóznak. Ó, bár volnék én fél óra helyébe kidobnám ezt a sok kontárpimaszt. Hangja, ne káromolj isteni tücsköket. Még nem jöttek ők ide? Nem voltam én neked, se hangja, se bakásnak. Ó, bár magadba szállnál. Szép versekkel így mász. Prózával mit csinálnál? Hány óra? 6. Egy óra múlva hát. Én soká láttam. Mit? A tusját. Hát, melyiket? Szerelmes Istenem, amit a Bozonti palotában nem... Azt a párban. Versben! Rémítőn tetszik nekem. Gyerekség, hagyjuk el! A verseny végén megdöföm, remek. A verseny végén megdöföm, remek. A verseny végén megdöföm... Szót se érdemel, hány óra. 65 perccel bököm. Ó, a ti skandálok körmökön egy baladát tudnék kiverni. Mi a baj a kezének? Semmi baj, parádi se. Veszélykönyv. Egy csöppeszés se. Füllent, azt hiszem. Mozog az orrom és meglátja benne, no, akkor ez roppant hazugság lenne, ha én az, aki találom, egyedül kívánok lenni. Így nem lehet. Költői mindjárt jönnek. Hogy megfalják az első reggelit. Ételeket mondom, szépen, köszönet, státuszom. Ez rátíz. Hány óra? 6-10 perccel. Tollat! Jó reggelt! Ki ez? Nem ismeri jól. Mondják a város egyik vasgyúrója. Csit.
aztán átadom, aztán futok. Nagy gyávaság, de most a levél mindenben van. Egy csöppet sem fér. Jön már a rongyhat! Drága kolléga! Újítotás! Üdő fénycsillaga! Szakácsi Apolló! Nagy fővusz maga, mint Laci konyhás! Aki poétas korog a nyomra, csak ide jöjjön ide a bolt. Ha a zsebében lapos a tárca, sohasem vágya, akkor a vágya, a zsebegékét tisztul a sebke. Aki poéta, fizet a verset, fizet a verset, fizet a verset. Mi olyan titál, Legetó? Szeretem a szemét és a száját, elég nevet nem írok, hisz magam adom át. Receptet írtam. Versben. Hallgatjuk! Ha meghallgatják Kisder darabot, És még hogy én is harapomba bedugult gyomoromnak minden régsen. a mandulás tortáska készítése. Ver tojás, mint a habot, megkapott vágfölet citromfejet ki. Ha csöpögjön rá a lé, önts belé, mandulából szűrfejet ki. Vedd a formácskákat és egy kevés tésztát kell az oldalukra. Kis barack, egy arány, jó arány, azután cseppensd a lyukra. Ha a keveréket, a havos, tűzre most, poncsalágát, őzse pácska. Még a gyurmánk szőke szép, így neki lesz a mandulás tortácska. Bravo! Aki poétas korog a gyomra, csak ide jöjjön ide a boltba, ide a boltba, ne a szalomba. Jól a finom, a szalonna, jól az orja, jól a tarja, miért itt bátran, aki akarja, aki akarja, aki akarja. Rágedó? Hangzsolásokat nem látod, amíg elkábítod magad saját hangoddal. Hát csak teszem magam, hogy egyenek bátran zavartalan, így a hangzsolás kettős élvezet, meg a verselés is. Táplálja kedvenc gyöngeségemet, és a koparoknak eleséget. Egyszer nekem. Hé, Liza, hé! Kapitány úr ostromolja? Ó, hát én nálam felső minden csábító. Rágedót én szívből kedvelem, azt, aki szarvat tűz homlokára, magam öklelem fel. De- Megértsük ám! Na, csodálom önt. Tegyen már megjegyzést az orrára. Orrára? Ha van reménység egy parányi csak. Kedves levélké most már. Duenna, csak 2 szóra, 4-re. Na látod? Hát torkig tudnám magam enni. Én van szám 2 bájos küldeménye, tortácskát fogunk beléje tenni. És a rétes szintén kedveli. Nagyon kiváltó krémmel van teli. 6 darab, ami van, Szent Amandul barladáiban, a Chaplin versében. Fánkot nyújtok át, és szereti az éget mandulát. Szörnyed. Nem menjen ki, és enjék a hársalat, De- és ott maradjon, amíg marad egy falat. Áldom ezt a percet, melyben emlékszik rám, és helyre jön, hogy mondjon. Szép köszönetek. Először ismert azt a figurát, akit tegnap Kardjahegyére vett. Azt egy nagy úr Kis, férjül szánta nékre. helyettes fél. Akkor az örömöm még nagyobb, mert így nem egy rút orvért, hanem a maga szív személyet vívta. Aztán hallja hát, ha erről szólni csak azért merek, mert ön félig meddig az én testvérem. Gyakran játszottam önnel mindenre, Nyaranta nálunk a mezőn az éren, ardot nyesett, ahol csak nádakat. babájának font szőke szép hajat, ahol szakállas tengerig talált. Kacagtunk, kergetőztünk, A könnyű óra száll. bármit kívántam akkor, mindjárt megtettem.
szoknyát viselt még, s babának szólította. Nyakig lábruska voltam, De éppen nem csúnya. csak zsémbes voltam akkor, mint holmi mostoha. Ha megvérezte ujját, szittam, hogy rossz gyerek, hol mászkáltál megint, kikarmolt újra meg. Mit látok újra el? Mutassa csak! Szörnyű a te korodban, kötözködtél szavval. Volt egy kis csetepati a Nelly kapunál. Hadd látom, nézd oda. Jóságos kisvár. Amíg kötözöm az ujjad, mindent megmagyaráz. Hány áltot lesz be rád? Nem sok, talán 100. Mesélj hát, mi volt? Inkább mesélj. Azt mondja el nekem, amit nem mert a múltkor. Most talán merem. A múlt illata megy felénkletek fölváltani. Kimondom, szeretek. Roxanne szeret? Igen, szeretek. Valakit szeretek, ki erről mit se tud. Szeretem a jófélénk fiút. Remegő, nepedő, néz ablakomra fel, sose szól, csak imád. Sose szól, csak imád, a mennyekig emel. És képzelj, ez a fiú éppen az önvités csapatában kadék. Szeretem, hogy ilyen, hogy lélekben gyerek. Szeretem, hogy oly tisztán szeret. Remegő, szerető, de harcban vakmerő, csupa tűz szemeig. Csupa tűz szemeig, jaj, oly szép, csoda szép. Szép. Mit mond? Mi baj van? Semmi, csak a kezem. Egy szóval szeretem. De még nem láttam, már csak egyszer-kétszer a színházban este. Még nem találkoztak? A szememet kereste, és én válaszoltam neki a szememmel. Mégis tudja. Mindent tud az ember, ha fecsegők veszik körül. Nekem besúgták gyorsan. Kadi! Igen, a gárdistát. Mi a neve? Báron Növillet Krisztán. Ilyen közül nincs. Ilyen nem ismerünk. Csak ma lett Kadét, az ezred ma fogadta be Kesztelzsaló a De kapitány. ha egy gyorsan dobogó szív egyszer később, pótolt a rétás, mind elfogyja, hogy mindenki éles, és olvassa a borítékot, verssel van teli. De a finom beszédet kezdeni. Előre hallom elmés, hogyha szól. Azzával szó mind éles, ha jól vág a bajuszka, hisz ez rendes dolog. És ha buta mégis. Hát akkor meghallom. Azért tehát, hogy mindez a tudtomra hagyja. Szeretném tudni, mindez mire jó. Úgy rám ijesztett egy pár csacsogó. Azt mondják, az önvités csapat a Gasconyi nincs. A jussát egyik sem. Elgondolhatja, hogy remeget érte. Van rá oka. Megvédi, ugye? A szívéhez szóltam. Hisz önnek mindig ő barátja volt. Az. Barátja lesz hát. Az lesz. És sohasem vippál. Esküszöm. Nagyon szeretem önt. Ó, de most már sietek. Igaz, kalandját elhallgatta ön az éjjeli csatával, adós maradt nekem. Mondja neki, hogy írjon, mennyire szeretem. Jó. Tehát 100 gyilkos. Égágyon menni kell. Örök barátság nem, de Az. később mondja el, mi történt. De a 100 embert forszad a lelkem. Mondja, hogy írjon. Csak rá gondolok. 100 ember, 100! Valóban nagy dolog. Azóta még nagyobbat is műveltek. Sziránok! Roxanne? Mire? Gróf Kis! Cassio tábornagy küldi! 100-at legyőzni. Hősnek volt bizony. Elmondták neki a mesés csatát, és most hozom igaz csodát. Marssal jól ért a bravúrból.
válaszolta néhány nemes úrhoz, de ők szavukra mondták, hogy való. Láttuk. Ne akass, még ezek előtt ördög is pokol. Híre már is fennen szárnyaló. A bolond gaszkonyiak sorában szolgál, ugye király úr? Ott gróf úr, a kadétok köz. Mi nálunk? Tehát akik velünk szemben állnak, gaszkonyi mi? Hadd látom! Mutasd be minket Bergerac barátot. Ezek a gaszkonyi legények, s közelső a kapitány, kegyetlen büszkék sose félnek. Ezek a gaszkonyi legények, nemesek mind szörnyű szerények, velegük azt szilaj vidám. Ezek a gaszkonyi legények, s közelső a kapitány. Virágú sasok, csoda lények, ilyen ha nem volt soha tán, őróluk szendül minden ének. Virágú sasok, csoda lények, nincs egy vasuk, mégis megélnek, vagy jól forog csatán. Csak okosabb szemű vitézek, ilyen ha nem volt soha tán. Ezek a gaszkonyi legények, az ágon is vitézek ám, ha egy-egy asszonyhoz betérnek. Ezek a gaszkonyi legények, s az asszonyok, gyarlók az évek, elugnak ők neves csatán. Ezek a gaszkonyi legények, az ágon is vitézek ám. A költő napjainkban szükséges fényűzés. Nos, nem szegődnék be hozzá? Önhöz, uram, nem, másokhoz még kevésbé. Örömmel mondhatom, hogy Richelieu nagybátyám élvezte önt nagyon azért, amit tegnap tett. Majd szólok önről nálam. Véletlenül talán van egy tragédiája? Agrippin círe hozzá. Vigye el hozzá bátor. Sziráló! Nézd, mit fogtunk a Nelly kapunál! A szétugrasztott ellenfeleit hagytátok. Bocsánat, csak tudnám, milyen képet vágott a banditák gazdája. Vajon ki az? Szeretném tudni. Én! Elbántak volna egy részeg pimasszal, de kardomat nem mérem össze gazzal. Jó zsírosak, szalámivá ment télen. Barátaimnak adja vissza ére. A gyaloghintómat távozott. A kegyelmes úr gyaloghintóját! Van néhány szavunk. Olvasta ön Don Quixote? Olvastam, és egy tódot fordott cingár lelkesvitéz föltét betlen. Javaslom, gondolkozzék el ön A hitó! a híres szélmalomharcon. Bizony. Szép fejezet, a számát is tudom. Mert hogyha őrült támadó akar. Mit? Én támadnék olyan urakra, akik forognak minden szélre? Hát a nagymalom nem hagyja ám magát. A szárnyas óriáskar úgy korbácsolja végig, hogy ön a sárba röpped. Vagy a csillagos ég. Uraim, uraim, uraim! A mennybolt rászakad. Megint morogsz. Be kell, hogy látok, túlságosan örös attól, hogy a szerencsét így megnyitolod. Nevezd bolondnak! Lát, csak egy kissé engedje barakodó testőr tempó. Így vagyon, étkek, fény, a szerencse is. Most már mit tegyek? Tehát párfogot keresek valahol, hogy rátapadva jól, mint élő fához kúszó növény, napnap után zsírját kiszívjam én, és ne önerőből menjek föl, de gazság segítsen, és kapaszkodó ravasság nem. Köszönöm. Ugrándozat végig a miniszterek előszobájában nevettetni ő excellenciáját, amint fanyar mosolyra vonja a száját. Legyek gőggel tele, egy icipici körnek apró nagy embere, nem? Köszönöm. Egyetlen gyönge kábas szonettel menjek tányérozni így. Talentumot ne lássak másban, csak a hülyékben. Számítsak, féljek, kunyeráljak, sírjak. S amelyek, hogy egy jó verset írjak, menjek vízitbe mélán, hogy egy pár ostoba esetleg rám szavazzon. Nem, soha. Lehet, tölgy nem vagyok, nincs bükk természetem, de egyedül lövök. Hamagassa meg. Az én hazám a hegyből a vadon. Ott lélek
lélegzem végre szabadon. Ha folytogat az ember rengeteg, ott végre fölengedek. A kardom is csak arra kell nekem, hogy jó barátom, testvérem legyen. Ha 100 irigy kis törpe rám rohant, kivágom karddal magam. Megyek tovább a magam ösvényén, vagyonnal, ranggal nem törődöm én, s ha unom ezt a földi életet, szállok a felhők felett. Az én hazám a mindenség maga, a nagy világnak minden csillaga. A holdba fölöpít a képzelet, ott kezdek új életet. Magam vagyok, mint testvérem a hold, az árva holdnak párja sose volt. Fennbújdok hol magában társtalan, ragyogva, hatalmasan. Én nem bánom, hogy egy magam vagyok. Ha fölnézek, a mindenség ragyog. Fejem fölött a mennyek sátorán, ezer szem néz vissza rám, ezer szem néz vissza rám, vissza rám. Jó, egyedül. De nem mindenki ellen. Mi bújt belé? Meg Az átkos szellem. Miért csinálsz új ellenséget minden szó? Azért, mert látom, hogy miképpen csináltok barátokat ti is, miképp álltok egymással szemben, és miképpen fusztok gúnyt belőlük. Inkább menjen el mellette némán ez a csürhe név, hívan kiáltok fel, egy-egy ellenséggel újra tör. Beteg tényleg is. Jó, de nem segítenek, mert ez a gyöngé. Tetszik, hogy ne tessen, és szeretem, hogy gyűlölnek. Nevessen a józanész bár. Nagy boldogság, barátom, gyilkos szemek közt járni kell. Csak harsogott teli szája a gőgös keservede. De aztán balra súrban hozzám nem szeret. Cyrano! Mindjárt. Tanulhat majd az inasocska? Inas! Bizony, sápat északi fény. Északi fény. Na, figyeljen szép regény, és tudja meg, beszélhet köztünk sokról, csak egyről nem még fönnáll a csapat. Épp úgy, hogy beszélni nem szabad, akasztott ember házában hurokról. Mi az? Nézzen rá! Értettük? Csit, ezt a szót nem ejtjük ki soha, mert dübe jön és összevágja. Amin a 2 embert küldött a más világra csupán azért, mert az orrukból beszélt. Csak egy kis tézás, csenge életének azonnal kampec. Egy kis szó, mit mondok, egy kis mozdulat. S ha zsebkendőt húz, ez a kendő szemtűje. Itt többet nem mulat. Cyrano! Beszéltem, mi volt a Neri kapunál? A jó linger miatt 100 testőr menekült. Mentem magam a holdvilágos éjben, egy feldő mögé elbújt a sötétség lámpása, a sötétség örvögatta, botolva lép a láb, az ember alig látott tovább. Az orránál. Ki ez az ember? Ez ma reggel érkezett. Ma reggel? A neve Báró David Krisztián. De én! Helyes, azt mondtam...
Semmit se láttam, mentem, tehát magamban meditáltam, hová ragad el barátságom hele, boldus Liniérért itt a hátam meget, kihívoktál valami herceget, aki... Megorról. Igen? Mondom magam, hogy kár is volt nekem belemártanom. Az ujja! E forró lébe, mert hát könnyen áld a nagyúr az ilyen embernek. Orrot! Itt most döfést. Egy kés hirtelen a sötétben. Orron teremtés! A csapás kivédem, karzom tüstét levágja sím, szemben áll velem az Isten fáját! Szemben áll velem 100 üvág, pálinkás agybabűz, tehermint, jönnek hirtelen, könnyen elválnak 5-6-tal, 10-szel, egy rámcsapos, paf! S erre én... Mennydörgős mennyű menjetek ki. Az éhes tigris ébren van meg? Én leszek, mint a szalvéta. No hát, menjünk ki! Fölfaja egészben, egy korzsát sem hall. Lesz itt szétolok, szent úgyse fázom, ha rágondolok. Uram! Bravo! Bátor vagy gyerek! Így jó, de ölelj meg, ha mondom! Én vagyok a bátyja. Ki? Roxáné. Nagyik. Unokahúgom ez a szép lány. És a tú? Minden! Hát szeret! Talán. Mit boldogság, hogy megismerem. Lulám, mi hova kivépül velem? Bocsásson meg. Nos, csinos a betyár, annyi szent. Ha tudnám, mennyire csodálom. És az orrok. Mind visszavonva már. Írnod kell néki, drága rózsaszálom. Jaj, Mi az? szerencsém oda van, ha írnom kell. Miért? Ismerem magam, buta vagyok. Utaság jele, hogy bevallod, és élcel volt tele, ahogy szalma vágtál. Hát ez az. Ha támadottál, sikerül nekem, van bennem egy kis katonás szóbőség. De nőkkel szemben csak kivár a hőség, s hallgatok, mint egy csuka. Pedig, ha elmegyek mellettük, azt hiszem, sokat mondom vetik el. És a megállsz gyöngéd szívűből nem jön semmi lesz. Nem. Mert azokhoz tartozom, akik szépen beszélni nem tudnak nekik a szerelem. Kissé szembidom, ha volna rajtam, tenném, én tudom. Nem lehet, nem, sem leány, sem asszony, ki ilyen arcon végig simogasson. A legutolsó szajhavat cseréd, elborzad tőled, nem szeret beléd. Ha ilyen tűköt hordasz képeded, rajtad vetett a végzetén nekem, történelmesen. Azt mondom néked, bár csak volna bennem, olyan vakító, szikrázó a szellem, amilyen benned tündököl, rajongva nézek lángeszedre föl, odaadnám érte fele életem, jaj, tört vetett a végzetén nekem, örtelmesen. Segítek rajta. Kölcsönöz nekem győzelmes arcot, s kettőnkből. Igen, kettőnkből egy regényhőst alkotok. Mit? Én betanítalak, hogy mit mond neki, így a lány nem állandóna ki. Nos, akarod, hogy elcsábítsuk ketten? Szemed rajta. Szólj! Annyira kívánom. Én, mint poéta. Érdekelne, látod? De azt, amit vár, azt a levelet sose tudnám megírni. Íme, vedd. Ez a levél. Címke rá, semmi más. De Te, mondom neked, csinos alkotás. kész levél. Ó, mindig van nálunk az efféléből gazdag készletünk. Na, vedd. Nem kell változtatni, tán írtam ott egy másik mondatát, nincs hozzáírva. Illik rá. Akár egy finom kesztyű. De Hajnal. Nagyon hiszékeny az önszeretet. Én megesküszik rá, én mondom neked, hogy ez a levél hozzá van írva. Kedves barátom, Nincs már semmi lesz. Halotti csönd. No, most írtóztatolás
Na, ez már nagyszerű. Talán az ördögünk kapastól lett találva. Ráütöttek Ollikára, hát nyújtja hamar a másik Ollikát. Orrunkat már nem védjük, hős lovak. Ezt hallgass, Liza! Micsoda szag! Ön régen szaglásáról volt hírneves. Mi bűzlik itt? Talán sajt, rántás. Nyakleves! Sziláró, sziláró, megint a régi, mert a pokolba hazakísérti. Sziláró, sziláró, felegyerek, akárki súfolja, belegedel. Ezek a gaszkonyi legények, s ez ne zsalup, a kapitány, kegyetlen büszkék sose félnek. Ezek a gaszkonyi legények, nemesek mind, szörnyű szegények, lelkük a szilaj vidám. Ezek a gaszkonyi legények, közelzsarú a kapitány. Szót se szólj, ha ékezem, csak csendben tartsd a két kezem. Borítsd le ám hajadnak sátorát és illatát, hadd járjon át egy álló éjjel át, egy álló éjjel át. Szerelmesen ne félj, ne félj, csillagtalan, sötét az ég, nem látja senki két fehér karod, a rám fonod, hallgatón ölelve rám fonod, ölelve rám fonod. Testvérem, oda van minden vagyunk, fölkötök magam. Szilárd úr levágy. Ajánlok magának egy háznagyot, és most itt vagyok. De hogy jutott így tönkre? Mindketten szerettünk. Liza a katonákat szerette, én meg a költőket. Megette Mars, akkor Apollón megfagyott, és Tallér pogácsa végképp elfogyott. Titokban hadd maradjak itt, piros sugáros hajnali, becézve páros hegyke mellette, amint csiheg, s arcomhoz ír meleg leheletet, meleg leheletet. Megjöttem szépség angyala, hozzászól lelkem dallama. Megyek le mindjárt. Hé! Csapjatok Monfleurynek zenét! Az én nevemben! Hosszú és hamis legyen a pont. Megkérdem ma is, mint minden este. Kedve Istenét, vajon még mindig gyönyörűnek látja? Szellemes, szép és Roxanne Hát szellemes, nagyon. Túl tesz önnek. Megengedem. Ó, nagy az örömöm, hogy mondd el csinos semmiségeket. Mi finoman, nincs párja. Néha fél hallgatva ül múzsája szánszveget. Aztán egyszerre gyönyörűen beszél. De nem! A férfi mind irigy, hiú, butának tartják, mert csinos fiú. Szépen beszél a szerelemről? Szépen, nem is beszél, de szónokol hevében. Irigy? Még jobban, hallja csak, híven fogok idézni. Elrablott szívem, de nékem annál több marad. Remek. Az Isten tudja. És ezt hallgassam. Ha szívemet megtartod, akkor küld el a tiédet. Édes, kegyetlen angyal, hogy szenvedhessek én. Egyszerre sok szíve van, máskor meg semmi. Ha sokra
semmihez egy kissé hosszú séta. Ön féltékeny. Mit mond? Mint poéta. És hallja csak, mi bájos ez a hely. Szerelmem lángját már tovább nem bírom. Ha csókokat küldhetnék-e papíron, az iPad-dal olvasnám. Valóban ez nagyon szégyentel. És ez... Megtéven tudja? Tudom minden sorát. Ízelből? Mester! Sok. Mester, nincs párja. Hát jó, nem bánom. Mester. Gróf is! Menjen be szaporán. Ha ő most itt találná, nyomára jönne tám. Édes titkomnak. Látja, szegény szívem remeg. A gróf szeret. Hatalmas. Nem tudja meg széttépni azt, mint szép álméból szőlő. Jó. Kimennünk van. És én búcsúzni jöttem. Ön út ki? A háború. Most? Ma este. Ma? Arra lőtték a francia. Ostrom. Bánatost ön nem mutatta. De gróf úr. Én pedig öntől várva mindent itt vagyok. Hallottam már, hogy ezredes vagyok. Fogadja, gróf úr. Őszinte csodálom. A gárdát vezetem. Gárdát? Azt, ahol Hegyke vad rokona szolgál, majd Arras alatt szájhősködését visszafizet. A gárda megy. Csak te nem gondolja, hogy sutton maradnak. Krisztián. Mi lett? Ez a hír. Fájdalmas mód felett csatában tudni azt itt szívem szerint. Így édes szó, és először életében. Az a terve hát, hogy most a vadsziránón megbosszulja magát. Tán pártját fogja? Pártját semmiképpen ellenkezőleg. Gyakran látok? Nem. Egy kis kadéttal járkál, mostanában szüntelen. Növil, csinos, de buta. Csak annak látszik. Nos, ha ön Sziránót harcba külditem, bosszantja egyszer. Éled a csatán, gyönyörrel harcol, terve gyönge fajta. Más módon tudnék bosszút állni rajta. Hogy? Ezredemre a kadétokat Párizsba hagynám, hogy a nyalkahad itt üljön, tétlen, míg a többi, mint babért szerez fényes csatákban. Ez jól megkínozná büntetni akarja marasszait, ne küldje ki a bajba. Ó, asszony! Csak asszony gondolhat ilyet. Szeret egy kicsit. Abban, hogy így ellenségemre lázad vonzalmat látok. Jó a magyarázat. Itt a parancs. Megkapja minden század. Kivéve a kadétok csapatát. Sziránó, harcok csillaga! Az emberekkel sokszor üzd maga ilyen kis tejfát. Néha. És éppen ma kell távoznom, amikor szemétben kigyúl az érzés. Nem adhatom! 6 év Párizsi utamra mentem, de este áruhában visszatérek. Hadd késsem még egy napot, drága szentem! Megtudják, dicsőséges neves az ostrom! Ja, drága! Szívem, ebbe a zsarnokon engedjem el! Nem! Engedd! Erőt kell venni szívemen! Nem, Szigró! Krisztián marad! Legyen hős! Anton! Égi sugarat vet rám a név. Tehát szeret. Azt, akiért reszkedtem. Megyek? Elégedett már? Ó, igen, barátom. Ó, igen, barátom. Csak ne mondja meg a hős rokonnak, hogy kedves csatáját én loptam el. Ó, igen, barátom. Szívem! Várjon, Krisztián, ha jön. És mondja csak, ma este mit szándékozik kérni tőle? Hogy mit? Most? Hallgat. Mint a sír. Semmi. Lépj elém! Így szólok hozzá, szabadat lesem. Szólj! Rögtönöz, beszélj most ékesen. A szerelemről. Jó. Csíp. Hallgatom. Egy szót se. Nem.
kell a más beszéd vele. Kezdetben jó volt, most már mit sem félek. Érzem, szeret. Most majd magam beszélek. Jó. Meglátod, hogy van itt egy kis ész. Meg aztán te tőled is tanultam valamit csodavéles, ez most javamra lesz. Igen, beszélek. És ha nem módítja meg a szó, 2 karomba jobb való. Ő az. Maradj! Ne hagyd magamra, látod, már itt van! Jó, beszéljen, uraságot! Egy szót se szólj, ha érkezel, csak csendben fogd a 2 kezed. Leszáll az éj, balzsamos a tavasz, közel nincs senki. Üljön ide le! És beszélj halkan a fülem. Én szeretem. Úgy van. A szerelem. Erről beszélj, amíg itt ül velem. Szeretlek. Ez a téma. Most hímezzel. Én önt Hímezzel. úgy szeretlek téged. Ha így halad, bizony nem jut ma messze. És aztán... Aztán? Ó, ha én te néked megtetszenék, ha a szívem heves. Tejhabra vágyom, ez rántott leves. Azt mondja, hogy miképp szeret. Nagyon. Nem így, tagolj a széjjel. Ajkadon. Szeretnék függni. Krisztián! Ha látlak, boldog vagyok, én szeretlek. Újra! Nem, én nem szeretlek. Ez jó. Én imádok. Elég. Igaz, nincs már egy csöpp eszem. Ebben én épp úgy nem gyönyörködöm, barátom, mintha ruttá válna ön. De... Hagyja el! Megugrott szellemét keressen inkább. Én... Tudom, szeret. Jó éjszakát. Egy percre még. Hadd csukjuk egy szót. 100, 1000 és mindig csak azt imádlak. Hagyjuk el! De... Bravo! Ez aztán a siker! Segíts! Meghalok, ha nyomban nem végítem ki. Jól, azonban hogy fog most mindjárt betanulni maga időprövébe? Nézd, Az ablaka. én meghalok. Lassabban. Meghalok. Az éj sötét. Nos? Rendben a dolog, nem érdemben várni. Állj ide te, az erkély alá én, elébe te. Tartsuk innen. Valahogy tartsd a szád. Megmondom, a Montfleury-nél. Te jobbra állsz, te balra, ha embernél rákezdtek volni arra. A fügy jelzi a közelgőt.